Na csókolom, Karcsi bá. Pont. Na, Karcsi bácsi, na most én is ráérek, mert 3 órakor el kellett mennem, mert jött az egyik visszajárósom. Azt most ráérnék. Aztán egyedül vagy otthon, vagy ki? Hogy érti, hogy egyedül vagyok? Hogy kivel vagy otthon, vagy kikkel? Hát én most egyedül lakok, most úgy van, hogy hónap megyek haza, lehozom a hugomat. Aha. Tudja csak már az hogy már régen élveztem egy jót, azt mondom, maga ért a nőkhöz, múltkor is mutatta nekem, hogy mi, hogy van, hogy a csiklóval. Gyere akkor. Akarok egy jót élvezni. Hát, te rajtad múlik. Gyere. De megpróbálja, hogy jót élvezzek. Hát nem kell. Nincs senki körülötted? Nincs. Gyere. Azért, mert én most nem hallja, most tartok a templomnál, azt akkor jövök magához egyenesen. Jó, Csak